év énekesnője, nem más. Ilyen. Ilyen vehette át az év énekesnőjének járó elismerést. A ruhámat Rúzsa Magdi álmodta meg, akivel már nagyon régóta együtt dolgozom, nem az énekesnő, csak hasonló a nevük. És igazából, mivel tartjuk a kapcsolatot, és mindig tudja, hogy milyen időszakomban vagyok, meg hogy milyen zenei irányba megyek, azt mondtam, hogy teljesen rábízom magamat, és tökre eltalálta, hogy most egy kicsit ez a vagány, de inkább a letisztultabban. Nagyon mondjuk a háta, és ilyen van egy kis csavar benne, és azt tudtam, hogy feketét szeretnék, és hosszút, úgyhogy ezt így álmodta meg. Mindig változik az, hogy milyen öltözködési stílusban vagyok éppen. Egyébként én tökre nyitott vagyok, szóval szeretem az ilyen sportos, elegáns dolgokat is, de szeretek ilyen kicsit dívásabban is kinézni olyankor, és ilyen hosszú estéiben, mint most. De tényleg attól függ, hogy akkor éppen milyen hangulatom van.